Sziasztok, elérkeztünk az új videó, és ebben a videóban ki fogjuk mutatni a Premier League kezdőcsomagot. Hozzá vettünk egy blisztát, és plusz még 3 csomagot. És itt az ára 3900 forint volt, de szakadt, mert csak ez volt a Tesco-ban. Akkor bontsuk is. És akkor bontsuk is a... Még Glória, te ne bontsak, de... Elnézést, csak mi volt benne? Akkor itt van Ott van még... 4 pak, pedig 3 garantált. Az hogy? Akkor ide tesszük a többihez. Oda tesszük a többihez a Akkor itt van. Itt van egy album! Jaj, de jó album! Benne van a... Várjatok! Ezt a csomagolást már leszedem róla. Benne van akkor a számozás. És Az az album... ezek vannak, hát nagyon jól néz ki. Mi megfordítsuk a várjatok. burítót. Ja, megfordítsuk, mert benne van Liverpool. Ja, Liverpool, Szoboszlai Dominik, tudjátok. Még ne bontsak. Sajnálom, hogy nincsen benne ebbe a csomagba, Akkor itt van a Szoboszlai. 650 coin. 650 coin. Itt van a Golden Bowler csomag. Golden Bowler. És itt van a Limited. Limitált, amiben autogram is lehet. És akkor itt van a legjobb. Csinálj az Invincible plakát. Jó vastag. Jó, vastag, ja. És Meniszetem? ez elszakadt. Ma elszakadt. Akkor a hátánál van egy ilyen játék. Akkor ezt össze is hajtsuk, mert Ez így oda tönkre tegyék, tesszük így. egy perc alatt. Vigyázzatok, oda tették. Itt vannak a számozások. Akkor... És itt ezeket nézzük is át. Glória, ne csináljad azt. Mert nézzük is át, akkor... Ilyen. Ott van a- Nem is húzzuk az időt, szerintem bontsuk akkor a csomagokat. Ja, inkább bontsuk is a Ez csomagokat. akkor- Na, esnek válaszul szét a csomagokat. Akkor na. Várj, akkor mutassuk meg, hogy mennyi csomagom. ezeket a legjobbakat várják. Ide Várjál, tesszük. itt van 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 csomag. 7 csomag, és így És még ebbe lesz. tegyétek. Na, akkor most mindenki. De nem, de még azt is bontsuk ki. Ja. Abban is vannak, itt van. Hát ez sok kártya lesz. Na akkor ott is van. A tartalma, Itt van még egy limited. még egy limited csomag, És még plusz 4 csomag, és akkor még plusz 10. 4 csomag. Ezt tedd ide. Akkor 10. Hát esély, akkor itt, ez is a... Oké, akkor nagy most egy. egy. Mindenki egyet, Ja, most igaz. akkor fogom a telefont és a De bencsikat akkor bontani esnek én fogja. kezdek. Glória, várjál, esnek én kezdek. Várjásnak. Na, akkor nézzük is. Glória. Jaj, ha ebbe is Topmaster lesz. Ez is Golden Bowler. Hát ebbe szerintem egy Topmaster kijöhetne. Igen. Szerintem. Akkor bocsánat, nagyon izgulunk. Ó, nézzük, nagyon izgulunk. Ez az első csomag, nézzük is. Ezt el kell tenni, mert majd Kódlap, meg játszani fogunk. játszani is. Egy Everton, Szép. egy Topkeeper, Neto, Neto. egy Berge, egy Glimos, vagy nem tudom mi, egy Morris, és egy Most Benson. akkor bontsak róla, nehogy elszakad. Jó, tudja Segíts neki. Segíteni kell még neki. Nehogy elszakad, jó, fordjad. Jaj, Na, hát most ott vedd már- le a kártyákat. Így. Fordíts meg. Ilyet nyitott. Badiszal, vagy ki ez? Ez Baile. Egy Tottenhamből Davies. Watkins. Liverpoolból Diego Jota és egy Poros. Most És ez hosszú videó lesz, úgyhogy vegyétek el a nasit. vegyétek elő? Nem vegyétek el. Na, akkor most pontom. Nézzük is, akkor Áj, de ne ez nyílik, akkor már lehet valami. ebben már lesz egy Topmaster. Durranás. És ez lesz az első videónk. Hát de még kártyabontásban, mert Igen, még lesznek ilyen videóink, mert FC, vagyis foci, és akkor ez Rice, Declan Rice, egy Bell, jönnek is a Forvis, csillagosok. Adrinson, a Perisic, És Sterling. Sterling, Akkor, oké. és akkor a Egybe is kontrapot ide tesszük a tesszük. kártyákat. És akkor most megint én jövök. Igen, megint eltettünk. Akkor majd a végén bontsuk a izéket. Hol van? Várjál. Ennyi kártya még? Igen. Így, akkor most én következek. Megint utána, Glória. Próbáljuk gyorsan bontani, de még van hátra 9 csomag, mert hogy még a Limited és meg a Golden Na Bowler. akkor nézzük is. Egy ilyen logó, egy Aston Villa logó, egy goalkeeper Leno, egy Kai Havertz, egy Taylor,
egy Van Bissaka és egy Kane. Nyissad, Glory. Nem Harry Kane, hanem csak Kane. Én nagyon Harry Kane már nem is a Premierben van, hanem a Bundesligában. És akkor Oké, nézzük már is várjál, Glóriának. kiveszem neked, már véletlenül el. Hát amúgy ez a vastagság nem olyan. Ez is az 650 coin olyan vastag, Na, akkor a mint Gloria kártya. bontsa, ez ilyen kártya. El is tesszük. Akkor van neki egy Mitoma. Mitoma, Van neki egy Nunes. Nunez, Egy Diop. Egy White, Hitzker és Perisic. Megint Perisic. és akkor most... Nem, most a Kadica, várjatok. Na, Ezt tetted még vissza. Annyira örül ez a jány. Én is Jobban örülök. örül a Gloria, mint mi. Most Ja. még csak 3 év. Glóriának az első csomaga volt, amit kinyitott. Na akkor nézzük is. Egyet már vegyél, én is egyet elveszek, Katica és én. Azt tedd oda. Matarszar. Matár Szar. Szemnyó. Szemnyó, Flat. Kivesszük. Akkor egy Hove logo. Ennyivel. Nézzük. Ételson goalkeeper. 98-as. Ez a legjobb kapus! Mert benne volt a 98-as. izébe. És akkor még egy 83-as. De akkor mutassuk meg nekik, hogy mik az esélye. Ezek az esélyek. Oké. És, na Megint akkor most bontsa. én pontok. Igen. Tessék, tegyétek ide. És akkor nézzük, gyere már Topmaster, hol vagy már? Hol vagy Topmaster? 10 csomagban. De ennek kéne jönnie Topmasternek, nem? Srácok. Akkor egy Evertons dupla, sajnos, egy Felipe, egy limited edition sima pakból, akkor 3 limitedünk lesz, meg egy sima pakból! Az mi? Sima limited edition show. És ide van írva, hogy próbál kinyitni a legjobbat. Így egy Hugo De mi Lloris, nagyon szerencsések és vagyunk. egy Zinchenko. Most Most a Gloria, ma pontja is annyira örülök. Hát ezt ide kéne tenni. bontsa, Ezt várj, ide vedd is ki az egészet. Itt. Akkor van neked ilyene. Várja, adjad. Ide tesszük majd a jó. Ez Kaman, ez Adersen, egy logó, egy Ream, Mutassad a kártyákat. egy Vitinho, és egy Henry. De várjál, mert nem mutattad. És egy Harry. Akkor most megint én. Várjatok, ez még utoljára majd. Na akkor most a Katica. Várj, akkor ide tesszük. Ide tesszük így. Várjál, majd ide rakjuk a durranásokat. De mutasd meg nekik, milyen kupac van itten. Hát még ennyi. Akkor nézzük is. Nem, ez nem az első, ez az Megint, utolsó előtti várjál, előtti. kivesszük. Kivesszük, Megint akkor goalkeeper. Ariza Balaga. Hát ez a Kepa, Hol van? aki már nem a Chelsea-ben van. Aki már nem a Chelsea-ben van, hanem a Realban, de Estupinán. Estupinál. Csak tedd ide. Gordon. Magda. Cok. Pereira és Pereira. Pikoita, vagy ki az? Ebben Bikolia. csak 2 csillogós volt. Ja. A limited edition még most se hiszem el, akkor Most én jövök. Vissza a Benjiga, utána a Gloria, és utána Na jönnek nézzük a is durranások. akkor. Új. Gyere már, gyere, ez nagyon vastag. Megszámoljuk a Új, számokat. gyerekek, ez nagyon vastag, éreztem. Egy. Várja, akkor 1 Puenteinda, ez 2 Palina, 1 Jates, és Bajcerin, Billing, és egy Ming. Megszámolom, 1, 2, 3, 4, 5. Ebbe 60! Ez Ha. hogy? Bocsánat, de jött hozzánk valaki, nyissad Gloria addig a csomagot. Bocsánat az avarért. Na akkor nézzük is.
egy Lukasi? milyen Lukaszi? Segenon. Most Jönnek a duplák, SCR. Akkor egy Felipe Vitinho, az is dupla, ez is Megint egy dupla. Everton. Várjál, mert ezek izék. Akkor én nyitom az egyik izét. Nézzük meg. De nem, te a Golden Bowlert, én meg a Gloria, meg a Limited. Oké. Várjál, akkor várjál, ez az utoljára. Várjál, akkor esnek a Gloria nyissa. Nyissad már akkor, de lassan. Ez nagyon lassan, mert becskátja van. Segítsek. Siessetek meg, már 11 perc van. Várjál. Ez ilyen. Fordíts meg. Bell. Hát Bell. annyira nem is. Itt van ebben. És akkor így És oda van írva, hogy autogram is lehet. De gyere, autogram! Nekem kell lesz. Hú, egy midfielder. Akkor ez már nem dupla. Azt jó tudni, és nézzük akkor. Léci, nem, de ennek is ülök, mert te vagy. És most akkor a nagy durranás. Egy Golden Bowler. hogy is. Ott mondja mellettek, hogy... És ez nem sérülhet, mert ez nem úgy van, mint ezek. Aj, de Nézzük akkor. szép! Aj, de szép. Nagyon. Na, akkor nézzük is. Fogjátok meg! Dombornyomó. 3. Rashford! Rashford. De hát szerintem ez fix. Mindig Rashford, ez úgyhogy Haalandot nem fogjátok tudni majd kinyitni. És ennyi lett volna ez a videó. Köszönjük, hogy itt voltatok. Sziasztok! Sziasztok.